Nekinek rajtoltatni kéne? De órára mennek jóval. Te úgy lepirítod ezt a laktanyát, hogy beszarunk, hallod? 5-ös van vissza. 200 kilométert utaztak érte. És elmegyünk innen. Hol vagyunk? 150 jobb, 3 a szélesre. Így lehet, azt se tudom mi van. Sima bal, nagy tő, 50, sima jobb, nagy tő és 25, bal 22, nagy tő, cél, fejből van. Megint nem tudom, hol vagyunk be. Majd a picsára. Én integetek a faszra. Gyorsít. És innen nagyon lecipőzzük. 50, sima jobb tő, 25, a bal egy nagy tő, 5-es, cipő végig, 50, sima jobb gödrös. Jön a bukkamba. A szűzapádat nehogy átugrasd, de hogy nem, rongicsosan. Itt meg egy nagyot. Anyád! Részen. Ez most nagyobb volt, mint tegnap. Persze, hogy nagyobb volt, úgy küldtelek. Jéééé, de jó volt. Mekkora csönd van ott fönn, nagyon jó repülni, halljak meg a legjobb. Ó, gyere. Azt a kurva anyja. Ő, ez mocskosul úton van, bazd meg. Menj a faszomba. Ezekkel a gumikkal mentem Karcagon is, és fel van kopva a hátsó, kicsit már málik. Menj a faszomba, hülye vagy? Ez tök jó megy, bazd meg. Ez a Weber, ez a nem, ez nagyon kemény. Ó, geci. Édes faszom. Na, úgy látom, lehet gátló nélkül is menni faszákot. Kicsit basztam a kocsit most amúgy. Hát éreztem, de hát ezt én így szeretem. Így szeretem. Nézd már. Mennyit? Ez komoly. Vaj. Köszi. Mi van? Ez végig a gyorsaságinak? Nem. Hát akkor Hát föltolakodtak ennyi. végez, itt van mindenki sorba, vészvillogóval, nézd el. Szarok rá. Mutatták, hogy vége, nem? Ki mondta? Nem mondták? Nem elős. Hát de mi az, hogy vége van egy gyorsaságinak? Olyan nincsen. Én nem tudom. Vészvillog, ez mondom, hogy vége. A mocskos... Hát de mi az, hogy vége van egy gyorsaságinak? Olyan nincsen. Okosan, Zoli, okosan! Okosan, Zoli, okosan! Ne szálljon el az agyad, bazd meg! Sima jobbból, sima bal! Menjünk már, menjünk már! Sima bal, menjünk már! Menjünk már, nyomjuk neki annak a szarnak! Toljuk neki, Zsoltika! Szúrjad neki, szúrjad neki! Bal kettő, lerak, Zsoltika, nyomjuk neki! Azaz! Zsoltika! Nem vagy durranás! Itt fékezünk már, vagy! Zsoltika, legközelebb, sokkal közelebb engeded ezt a szart! Gáz, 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 gáz! 3, 4, 4! Gyerünk, Zsolti, 4! 5! Hány sebességesen a szar? Jó van akkor. A bokor nagy fa után kontra, még ne! Most a fél! Így is mekkora félkutat veszünk, röhög rajtunk mindenki. Bal kettő, menjünk lefelé. Nézzük még, gáz, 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 buzizunk. Gáz, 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 gáz. Gáz, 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 gáz. Most menj be oda. Nem veszed el a gáz. Nem veszed el a gáz. Gáz, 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 gáz. Pici jobb. Mit csinálunk? Már megint fékezünk, bazd meg. Fék, most a fék. Gáz, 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 gáz. Ahhoz az bukkat, hadd szóljon Zsolti, hagyd dobjon. Hadd menjen, 5. Ne féljünk, óvatosan, hoppá.
Sokkal több van ebben a szarban. Megfokozzak legközelebb, ilyen lassan megyünk. Ezt komolyan mondom. Ott álljunk már meg, valaki be fog érni. Leg? Az bebeér, ez szotyis, bazd meg, elbasztam. Elbasztam, ez szotyis. Nem lesz ez így, jó lassan megyünk, bazd meg. Lopni megyünk, azt mondta a Feri, azt nekem annak idején, amikor Orfinél a sét. Mi van, lopni nézd, bazd? Ventilátorunk megy, Zolika? Ez az ablaktörő, de az is jó. Ez az 500 bal 3 szigorú szűk, tudod, ez az, ami bal 4 és letört a sebváltunk testvérem. Kavard a málnát. Valami legyen. Hoztuk egy kis port, srácok, a rajtból nektek. Jó volt, ezt is. Bazdmeg, hallod? Bazdmeg, kiesett a kar, geci. Azt hittem eltört. Bazdmeg, hát ezt nem hiszem el. Ezt nem hiszem el. 150, mehet, bukkan egyenes padló, sima bal tempó, 80 lefelé, sima bal után, fék, 30 jobb 5 volt, mi volt? Mi volt az? Mi? Győzet! Hát akkor lehagyjon meg, jól van. 80 lefelé, sima bal után, fék, jobb 5 volt, mi volt? Mi volt az? Mi? Győzet! Hát akkor lehagyjon meg, jól van. És most megyünk ki, azt mondja, hogy 100 vég, nagyfék bal 4, és balra megyünk ki, balra megyünk ki, és nyomod ott a célig, még, jó, stop. Hülye vagy, beugrott egy szarba. És akkor mi a van? Semmi. Van rajta kaszkó, meg ad majd betétlapot. A végét el kéne kapjam, figyeld, ezt a lassítót megkeresem, azt baszottul elmondom utána neked. Ja, ez egermagta, bazd meg.